Néhány nappal ezelőtt a hátsó bejárat mellett helyezték el ezt a sárga gyűjtőedényt a nyíregyházi Móri Zsigmond általános iskola kertvárosi tagintézményénél. A csaknem 500 diákot nevelő iskola számára fontos a környezetvédelem, ezért csatlakozott a kezdeményezéshez. A gyűjtőpontra eredeti csomagolásában várják az elhasznált sütőolajat és zsiradékot. 2020-tól mi örökös okaiskola vagyunk, és fontosnak éreztük azt, hogy megvalósítsuk ezt a projektet is a mi iskolánkban, hogy tovább lépjünk. Van tankertünk, tankonyhánk, nagyon sok mindent teszünk azért, hogy a gyerekek megtanulják azt, hogy mi a környezettudatos nevelés, mi az a környezettudatos életmód. Na hát most a kicsit a környezetünket is szeretnénk arra ránevelni, hogy környezettudatosabban tudják elhelyezni a használt olajaikat. Megtehetik ezt a környéken élő kertvárosi lakosok, mindenki, aki az iskolához bármilyen módon csatlakozik, vagy akár csak itt él a kertvárosban. Szeretettel várjuk azokat a felnőtteket, azokat a gyerekeket, akik behozzák a fáradt olajat a mi iskolánkba. Ezt természetesen itt a hátsó kapun megtehetik, nagyon közel helyeztük el direkt azért, hogy könnyen megközelíthető legyen. Flakonokban, üvegekben, bármilyen tároló egységbe bele lehet helyezni ebben a kis tároló egységbe. Nyíregyházán több iskola és óvoda kihelyezett már ilyen gyűjtőt, de számos üzletben és a megyeszékhely két hulladék udvarán is leadható az elhasznált étolaj.